Két éve tart tehát már az orosz-ukrán háború. Öreget kívánok, ez itt továbbra is a napindító, én Perjési Tamás vagyok. Ezzel kezdtünk Nógrádi György biztonságpolitikai szakértővel, valamint Árendás Péter külpolitikai szerkesztőnkkel, és innen folytatjuk majd mindjárt, de készültük egy összeállítással azzal kapcsolatban, hogy mi történt az elmúlt 72 órában a frontvonalakon. Tűzoltók oltják a hatalmas lángokat. Ennyi maradt a Donyecki pályaudvarból. Éjfél körül a régiót irányított orosz légi bomba támadás érte. Majd később további 4 rakéta támadás is sújtotta a várost. Megrongálódott a pályaudvar, és több lakóház is megsemmisült. Az emberek értékeiket mentették ki a romok közül. Éjjel aludtam és láttam egy villámot, ami bevilágította az egész várost. Ennyi volt, nem hallottam hangos zajt. Reggel, amikor felébredtem, láttam ezt a rémálmot, fogalmazott ez a helyi lakos. Ez már egy harci övezet. Az ukrán katonák többször hangoztatták, hogy lőszer és emberhiánnyal küzdenek, amik nehezítik a harcokat. Viszont állítják, nem adják fel, és a végsőkig harcolni fognak. Folyamatosan eredményeket érünk el, minden nap elpusztítjuk az ellenséget. Tisztában vagyunk vele, hogy a harci erejük véges. Van egy bizonyos szám, amelyet csökkentenünk kell, hogy megértsék az oroszok, nincs elég erejük további harcra. Hiszünk abban, hogy előbb-utóbb visszavesszük a területünket, és előzzük az ellenséget. Efelől nincsenek kétségeink, fejtette ki a 29-es egység tüzérségi parancsnoka. Február 23-án volt az orosz-ukrán invázió második évfordulója. Vlagyimir Putyin, orosz elnök, a hét elején kijelentette, hogy az orosz csapatok tovább nyomulnak Ukrajnába, az Avdivka város eleste után további sikereket akarnak elérni. És hogy mi minden történt még az elmúlt 72 órában, már is elmondja nekünk Árendás Péter. Én pedig igyekszem a szűkszavúan, de annál precízebben, pontosabban elmondani, mert inkább beszélni kell ezekről, amelyek elhangzottak Kijev és Moszkva részéről, mint sem egyszerűen csak így elmondani. Ezek olyan hivatalos információk, kedves nézők, amelyet Kijev, illetve Moszkva adott ki, de ezeket mindig, mint tudjuk, most már több mint 2 esztendeje helyén kell kezelni, mert hogy egyfajta PR fogás is a háború ezen nyelvezett része a harcok mellett. Az oroszok, ahogy hallhatták az iménti fölvezetőben, a hétvégén folytatták különböző katonai csapásaikat Ukrajna több területe ellen. Számos helyre olyan precíziós fegyverekkel mértek csapásokat, amelyekkel elsősorban olyan fontos objektumokat igyekeztek megsebbisíteni, amelyek a háború szempontjából az ukránoknak kedveznek, az oroszoknak nyilvánvalóan nem. Stratégiai szempontból elsősorban infrastrukturális és katonai létesítmények ellen dobtak le bombákat, illetve lőtték az oroszok ezeket a különböző objektumokat. Az orosz erők S-300-as légvédelmi rakétákkal intéztek támadást a Donyecki régió ellen, ezt Kijev közölte, több épület súlyosan megrongálódott, közben több helyen drónnal robbanóanyagokat dobtak le, pontosan azért, hogy robbanást idézzenek elő, és ezzel semmisítettek meg különböző célpontokat, emellett pedig ezekkel az iráni Shahid drónokkal támadták, és mértek több csapást Ukrajna területére, elsősorban, mint mondtam, katonai és infrastrukturális intézményekről van szó. Khmelnyicki megyében többek között infrastruktúrális létesítményt semmisítettek meg az oroszok, de Ukrajna azt állítja, kilőtt 18 orosz drónból, illetve elindított 18 orosz drónból 16-ot az ukrán légvédelem megsemmisített. Fontos az, hogy mit mondott Volodymyr Zelenszky elnök, de ezt inkább majd élőszóban fogjuk megbeszélni a tanár úrral, csak fölvezető gyanánt mondom, azt mondta a 2 éves, hát nem jubileum, hanem inkább évforduló alkalmában, hogy hazája győzni fog az orosz agresszióval szemben, és a háború 2 éve, 2 esztendeje alatt 31 000 ukrán katona vesztette életét, és idézem Zelenszkijt, azt mondta, nem 300 000 és nem is 150 000 katona halt meg, ahogy azt Putyin és álnok köre hazudja a világnak. Zelenszky ugyanakkor azt már nem árult el, hogy hány katona sebesült meg, szavai szerint ugyanis Oroszország ezzel tudná, hogy hányan hagyták el a csatateret, ez pedig katonai szempontból nem tesz jót Ukrajnának. Meggyőződését fejezte ki az államfő, az amerikai kongresszus 1 hónapon belül jóvá fogja hagyni az Ukrajnának nyújtandó újabb több milliárd dolláros segélycsomagot, és azt reméli, hogy Ukrajna hamarosan nagy hatótávolságú fegyverekre tehet szert. Az ország, a háború sújtotta ország a tavalyi év során meg 3-szorozta a fegyvergyártását, és jelenleg 500 vállalat dolgozik az ország védelmi szektorában. Ezt Ukrajna stratégiai iparágának minisztere közölte, majd nem sokkal később az ukrán belügyminiszter is megszólalt, ő pedig azt mondta, hogy egyetlen fegyver sem lépte át Ukrajna határát az Európai Unió irányába a háború 2 évvel ezelőtti kezdete óta, mióta fegyvereket kapnak a nyugattól.
Alekszij Navalnyi orosz ellenzéki képviselő, illetve politikus esetében is volt egy nyilatkozattétel Kijev részéről, természetes halállal halt meg. A Navalnyi ezt mondta az ukrán hírszerzés információi szerint, trombózis miatt veszítette életét Putyin egykori ellenlábasa. Németország eközben bejelentette, hogy további 100 millió euró értékű humanitárius segítséget fog nyújtani Ukrajnának. Elsősorban a vízellátás helyreállítását igyekeznek támogatni, illetve kórházak, továbbá a lakóházak újjáépítését. Ez pedig Annalena Baerbock mondta, a német külügyminiszter, aki ugyanakkor azt is hozzátette, hogy Berlin támogatni fogja továbbra is fegyverekkel Ukrajnát, és egyengetni fogja Ukrajna útját az Európai Unióba vezető úton. Erre az ukrán külügyminiszter úgy reagált, élesen nekiment a nyugatnak, békét szerinte kizárólag több fegyver szállításával lehet elérni, de a nyugat húzta az elmúlt időszakban, az elmúlt két évben az időt, és sem a NATO, sem pedig az EU-tagság nem teljesült, illetve a fegyverek nagyon lassan érkeznek Ukrajnába. Erre is kitérünk majd, hogy miket mondott még Dmytro Kuleba, ukrán külügyminiszter. A hét vezető ipari hatalomnak meg kell találnia, a G7-ekről van szó, a zárolt orosz vagyoneszközök kisajátításának törvényes módját, ezt pedig már a brit kormányfő Rishi Sunak nyilatkozta. Azt mondta a brit miniszterelnök, hogy az eddigi szankciók nyomán mintegy 400 milliárd dollárnyi pénzügyi forrás halmozódott föl, ennyitől fosztották meg Oroszországot, ezeket kellene igazságosan elosztani és Ukrajnának átadni. Szintén a G7-ek részéről elhangzott az, hogy a G7 szövetségesei, egyéb más országok továbbra is támogassák Ukrajnát, és lássák el minden olyan eszközzel, amelyre szüksége van a túléléshez, illetve a háború folytatásához. Ukrajna elleni orosz hadművelet megindításának második évfordulója alkalmából Jens Stoltenberg, NATO főtitkár is megszólalt, egy videóüzenetet tett közzé, pedig azt mondta, hogy a szervezet továbbra is szándékozik Ukrajnát a saját tagjai között tudni. Idézem, Ukrajna csatlakozni fog a NATO kötelékéhez, nem az a kérdés, hogy tag lesz, hanem az, hogy mikor, jelentette ki tehát Jens Stoltenberg, és akkor a végére még egy hír, Ferenc pápa is megszólalt, a Szent Atya azt mondta, az ukrajnai háború Európának nem csak a területét pusztítja, hanem globális félelem és gyűlölet hullámot teremtett, ezért mielőbb el kellene hallgatni a fegyvereknek, mondta tehát Ferenc pápa tegnap a Vatikánba. De fordok akkor tanár úrhoz, Zelenszkij beszédét nézzük meg első körben, aztán Kuleba beszédét, mert nagyon sok mindent mondtak, és hát kérdéses sokak szerint, hogy helytálló-e az, amit Zelenszkij mondott. Ön hogy értékelte Zelenszkij elnök beszédét? Nem leszek népszerű, ha ezt állam vizsgán mondta volna valaki, én kirúgom. Elnézést. Amit mond, tényszerűleg nem igaz. Tehát ha elosztom két évvel, 365-ször kettő nappal, a halottak számát nem stimmel. Másik, hát bocsánatot kérek, de hát eddig ők azt mondták, hogy orosz részről van 407 ma reggel halott és sebesült. Amit Zelenszkij elmondott, a saját honvédelmi minisztériumának az adataival nem stimmel. Na most ő nyilván propagandát mond. Mit mond, hogy ő követel újabb fegyvereket? Oké, mit mondott, hogy orosz területet soha nem lőtek? Hogy ne lőtek volna? Belgorodot jó párszor lőtek. Tehát bármelyik mondatát megnézem, van még egy rossz hírem. Én néztem a felvételeket a két évvel ezelőtti Zelenszkijről. A háborúban megöregedett, ahogy nagyon sok európai politikus is. Tehát a háború nála is egy nagyon kemény biológiai folyamatot hozott be. Nincs Ukrajna abban a helyzetben, hogy meghatározza a saját sorsát. Ő jelenleg ebben a háborúban vesztésre áll, ezt elismerni nem hajlandók. A Zelenszkij beszéd egy vádbeszéd volt a nyugat ellen. Ha nyugaton lenne egy karizmatikus politikus, akkor elmondani Ukrajna szövetségesünk, de akkor elmondom, hogy mit nem teljesített, és mik az ukrán idézőjelben bűnök, soha senki nem fogja elmondani. Tanárról, mi is öregedtünk egyébként ebben a két évben, kivéve önt, meg hát minden olyan vendéget, akit itt látunk a stúdióban, és természetesen a hölgyeket gondolok itt Eszterre. Köszönöm, jövőbe is jövök, rendben van. Igen. Gondolok itt még többek között Eszterre, viszont fura lesz talán a kérdésem, a háborúban öregedett meg most Zelenszkij, vagy pedig elnézést, én sem leszek népszerű, vagy pedig a sok-sok valótlanság állítás, ami kiült az arcára. Kettő összefügg. Tehát amiket Zelenszkij mond, ez a napi ukrán propaganda. Én egy államfőtől elvárnám, hogy stratégiát adjon. Ez Zelenszkij nem adta meg. Nyilván a háborúban is megöregedett. Hát kimegy a frontra, látja azt a rengeteg szenvedést. Jó, hogy ő nem katona, jó, hogy nem szakértő, de hát az egy ideje államfő, tehát valamennyit betanult, idézőjelben a szakmában, még akkor is, ha ő egy teljesen más területről jött. Zelenszkijnek volt most egy interjúja, amit adott a Fox News-nak, tehát egy republikánus amerikai televíziónak, ahol két dolgot emelt ki. Egy,
Ukrajnában már nincs korrupció, arrébb ülök, hogy ne szakadjon rám a plafon, ez akkora marhaság. A másik, hogyha bármikor választás lenne, őt újra választanák. Hát ahhoz képest, hogy 2 évvel ezelőtt a népszerűsége 10-valahány%-on volt, ezek elképesztő kijelentések. Tehát nem tudom, kik a tanácsadói. A Nemzetbiztonsági Tanács vezetője, a Danilov azt mondta kb. 2 nappal ezelőtt, hogy Európának nincs szüksége a fegyverekre, mindent fegyvert adjon át Ukrajnának. Persze, maga egy részét el lehet adni, és ez bevétel. Szóval hihetetlen emberek jöttek össze Zelenszkij körül. Én nem tudom, olyan nyugat ezt meddig tűri. Egy megjegyzés, Németország. A német parlament megszavazta azt, hogy a Bundestag át kell adni megfelelő Taurus rakétákat, de a német kancellár nem engedi. Tehát a német kancellár az, aki azt mondja, hogy vigyázni kell a jövőbeni német-orosz kapcsolatokra, nem szabad Németországot így kiszolgáltatni. Rengeteg ellentét van a második évforduló kapcsán, meglátjuk, hogy lesz-e harmadik évforduló, szerintem nem. Zárójeles megjegyzés, én is Tamásnak adom a szót, azt mondta, nem katona Zelenszkij, viszont több kezes tud játszani billentyűs hangszerem. Ez egy csodálatos dolog, ha valaha koncertre megyek, megtapsolom, de akkor azon kéne játszani, és nem az ukrán kormányt vezetni, mint államfő, mert az, ahogy látjuk, kevésbé megy. Amit felvetett tanár úr, az lesz a napkérdés, előre mondom mindenkinek, meg majd ugye láthatják is képernyőn is, hogy lesz-e harmadik évforduló ebben a háborúban. Erre egy mondat, bocsánat. Hogyan szavaz tanár úr? Ha Trump nyer, akkor nincs harmadik évforduló. Trump ennek a háborúnak véget vett. Arról lehetne beszélni, hogy hogyan, Trump egyértelműen elmondta, nem úgy, hogy a szakértők látják, egyszerűen megfenyegeti, megzsarolja Ukrajnát. Kész. Ez az egyik. A másik, akkor a Politico hozott le pont egy olyan cikket, amiben érintették azt, amit tanár úr is, hogy egyre többen keresik Európában már vezető szereplők, hogy hogyan is lehet majd helyreállítani az orosz kapcsolatokat, mert hogy a háború után folytatni kell ugye a kapcsolatokat Oroszországgal, illetve visszatérve még egy gondolat erejéig Zelenszkijhez. Mennyire az ő döntése, hogy így kommunikál, mennyire kell így kommunikálnia, miért teszi mindezt, hogyha ez adott esetben mondjuk nem helytálló, ezelő nem nyer, gondolom én, hogy talán ezzel próbál odahaza népszerűnek lenni, tehát hogy minek köszönhet ez a kommunikáció, ami ezek szerint hibás? Én azt hiszem, hogy kontraproduktív, önnek van igaza, ő otthon nem népszerű. Tehát a katonák mit látnak? Nem megy oda az élelmiszer, nem megy oda a lőszer, amit létezik a vezetés ellop. Nyilatkozott a védelmi miniszter is, hogy nincs megelégedve, mert Európa beígér szállítások felét adta oda, a másik fele késik. Ingyen kapnak mindent, hát erre van az a közmondás, hogy ajándéklónak ne nézze a fogát. Ők mindent néznek, és úgy csinálnak, mintha ők irányítanák Európát és a USA-t. Zelenszkij most bejelentette azt, hogy az USA-tól vár újabb szállításokat. Oké, de az USA akkor fogja megszavazni, ha a republikánusok akkor fogja odaadni, ha a republikánusok megszavazzák. Egyelőre nem szavazzák meg. Egyelőre Trump sorra nyeri az előválasztásokat, többek közt a Haley-vel szembe, a Haley saját államába. Tehát a másik, én nem értem, tehát egy propagandát lehetne jól is csinálni, az ukrán propaganda nem jó. A világon mindenki tudja, hogy hazudnak. Az átlagembert már réges-régen nem érdekli Ukrajna a háború után 2 évvel, és mit ígér? Ukrán csapatok napi 1000-től 1500 métert előre mennek, nem mentek előre. Ukrajnába az elfoglalt területeket felszabadítják, nem szabadították föl. Belátható időn belül elfoglalják a Krímet, a közelében nincsenek. És tudom, hogy nem téma, de hát ott van mögöttem Moldova orosz kisebbséggel, a Transnistria területtel orosz csapatok állomásoznak ott, tehát annyi lehetséges mozgása van Putyinnak, és erről soha senki nem beszél. Hogyha ezt a kommunikációs teret nézzük, akkor tulajdonképpen belement egy olyan zsákutcába, akár ahonnan már nincs visszaút, arcvesztés nélkül, tehát hogy miért nem enged ebben, amit pont ön mond, hogy elég mindenki elfogadta, hogy kozmetikázzák mind a két oldalon a különböző adatokat, és hogy de most már annyira mondja ezt, hogy de még nyerhetünk, még haladnunk kell, stb., aminek úgy néz ki, hogy nincs realitása, hogy ebből már arcvesztés nélkül nem tudna visszajönni, azért ragaszkodik ennyire ehhez, vagy miért ragaszkodik ehhez ennyire? Szerintem azért majd nyugatiak ezt sugallják neki. Na most, ha egyszer megnézem, hogy hány sír van, ha megnézem csak a nyugati híradókat, hogy melyik ukrán városban hány ukrán sír van, akkor már nem jön ki az a szám, és ő hozzátette pofátlanul, hogy 6-szor annyi orosz halt meg. Honnan tudja? Nem mondom el a sebesültek számát, mert akkor a oroszok meg tudnák. Elnézést, tehát a orosz hírszerzés mindenhova beépült Ukrajnába, hogy a nyugati hírszerzés, ahova létezik, beépült Oroszországba. Tehát olyan marhaságokat mond, ami lehet, hogy az utca emberének elfogadható, de aki egy picit ért az eseményekhez, az tudja, hogy amiket mond, azok tényszerűleg nem
igazak. Nem lehet tudni a nyugat, mit vár el tőle. A brit miniszterelnök idén valószínűleg megbukik. Egyesült Államokban remélhetőleg új elnöke lesz az USA-nak. Tehát nagyon-nagyon nehéz ez a Zelenszkij-féle politika, meg fog lepődni, ha egyedül marad. És úgy tűnik, hogy egyedül fog maradni, vagy pedig hamarabb ki fogják őt onnan rántani. Nem véletlen ez az esemény sorozat, hogy nem úgy érkezik nyugatról a fegyver, nem véletlen az, hogy volt egy parancsnok, a hadseregparancsnok, akit kiszedtek onnan, mert hogy oda nem kell, népszerűbb, mint az elnök, túlságosan önjáróvá vált, ki akarnak hátrálni az amerikaiak. Tehát túl sok olyan dolog van, ami mind azt támasztja rá, hogy akár hetei lehetnek már csak hátra, vagy jobb esetben hónapjai Zelenszkijnek. Válaszom azt, hogy teljesen így van. Zelenszkij, amit csinál, az nyugati nyomásra történő propaganda. A katonai vezetés pedig rosszul csinálta, nem vette figyelembe az ott lévő angol száz tanácsadók véleményét. Tehát a fronton nem ért el sikert, a politikában nem sikeres, a PR-ba sikertelen, most üzent, hogy ön mondta a legfejlettebb országoknak, hogy mindenkitől fegyvert és pénzt kér, mire a legfejlettebb országok felszólították a világot, hogy szállítsanak oda még pénzt és fegyvert. Nekem rendkívül fura, aki Oroszországot támogatja, az ellen szankciót hoznak. Ilyen alapon a oroszok hozhatják a szankciókat részint hozzák is azok ellen, akik Ukrajnát támogatják. Dánia odaadta a teljes tüzérségét. Ez egy életveszélyes játék. Mit mond Ukrajna, hogy ő védi a nyugatot? Nem, Ukrajna saját politikai céljai szerint harcol, a nyugat védelméhez a világon semmi köze nincs. Nyugdíjas tábornokok mit mondanak? Hogy Oroszország elfoglalja a NATO európai területét. Könyörgök, a NATO Európában 4-6-7-szeres fölényben van Oroszországgal szemben a hagyományos fegyveres erők tekintetében. Tehát aki ezt mondja, az vagy hazudik, vagy butácska, nem akarok más jelzőt mondani. De ez is hisztéria keltés, a NATO megtámadna bizonyos, illetve a NATO országokat megtámadná Oroszország, ez hisztéria keltés. De nem pont párhuzamat akarok vonni, de nem ugyanolyan, mint Németországban, hogy Scholz helyett nincs senki, most Zelenszkij helyett nincs senki? Hát egy, Scholz helyett lenne, ha lennének választások, boldogan bejön a Merz kancellárnak, de jelenleg nincsenek választások. Zelenszkij helyett azért nincs senki, mert aki mögötte áll, az nem mer ellentmondani, mert abban percben kirúgják. Pillanatok alatt meggyőződésem szerint föl lehet építeni bárki, többek közt egy katonai vezetőt, aki Zelenszkij helyére kerül, tehát ha akarom, akkor mindig találok, Zelenszkij mindent megcsinál, hogy ő pótolhatatlan legyen, nem az. Ha már említette a katonai vezetőt, akkor azért Valerij Zaluzsnyi, a volt főparancsnok is posztolt a háború évfordulóján, és ott a volt vezérkari főnökével voltak együtt. Tulajdonképpen azért ő nem tűnt el teljesen, tehát adott esetben ő egy jó alany lehet, hogyha úgy gondolják mások is, vagy akár ő úgy gondolja, hogy fölépítse magát, és mondjuk versenybe szálljon akár az elnöki székért is. Hát ez egy nagyon nehéz dolog. Elvileg igaza van önnek, gyakorlatilag. Jó pár olyan ukrán politikus van, aki lihegve várja, hogy ő államfő legyen a Zelenszkij helyett. Tökéletesen tudják, hogy a katonai parancsnok tökéletes, nem korrupt, jó szakértő, elfogadja a lakosság. De hát a többiek is államfők szeretnének lenni, tehát addig támogatják, amíg a Zelenszkij ellen fölép. Abba a percben, ha ő első ember akar lenni, akkor veszélyezteti az összes többi, Timosenko, Poroshenko is lehet sorolni, vágyait. Tehát nagyon nehéz, ha találnak kompromisszumot, akkor ezt meg lehet csinálni. Ha nem találnak, úgy nehéz. Plusz hát ott vannak a nyugati szakértők, nyugat adja a fegyvert, a pénzt, a nyugatnak el kell dönteni, Zelenszkijt meddig tűröm el, meddig fogadom el, meddig támogatom, és utána kiteszek a helyére. A kommunikáció kapcsán egy jó év telt el a háború kezdete óta, sokan rácsodálkoztunk erre az újfajta kommunikációra, majd folytatnak az egymással szemben álló felek, ugyanakkor azt is tudtuk és átláttuk, hogy nyilván jó sok esetben nagyot mondanak, utána az első év ezzel telt, a következő esztendő már azzal telt, hogy gyakorlatilag elfogadtuk, hétköznapivá vált, hogy amit hallunk, az vagy úgy van, vagy nincs úgy, teljesen mindegyik fülönben, másikon ki, de azért néhány erős mondatot mondott Kuleba, és akkor most már az ukrán külügyminiszterek kanyarodnék rá, az ő beszédét, az ő hozzá szólásait a két éves évforduló kapcsán, hogy értékeli, tanár úr? Hát, ha én külügyminiszter lennék, hála jó Istennek nem vagyok, én nem így fogalmaznék. Mit mondott Kuleba? Egy szubjektív megjegyzés. Kuleba kísérte a német külügyminisztert, most Odesszában. Néztem az arcát, látszott rajta, hogy abszolút nem érdekli, ahol vannak. Őt az érdekli, hogy elmondja, hogy pénzt, paripát, fegyvert kér. Mit mondott Kuleba? Nem lett volna háború, ha Ukrajnát fölveszik az Európai Unióba és a NATO-ba. Könyörgök, alkalmatlan rá. Miért nem azt mondja, hogy lehetetlen volt felvenni egy olyan országot, amely háborúban áll, ahol csalnak, lopnak, hazudnak, ahol a statisztikák hamisak, tudjuk, Churchill azt mondta, csak annak a statisztikának hiszek, amit én hamisítottam, tehát a Zelenszkij nyugodtan hihet a statisztikáinak. Kuleba,
feltétel nélkül kiszolgálja jelenleg Zelenszkijt, és amit mond, hogy ha fölvették volna a könyörgök, hát a külügyminiszter szintjén a mi lett volna, ha, az nem egy elfogadható formula, alkalmatlan volt arra, hogy fölvegyék. Most a NATO ünnepi 49-ben alakult a NATO csúcsértékezletére, meg se hívják Ukrajnát. Mit mond a Stoltenberg, hogy nem az a kérdés, hogy NATO tag lesz, hanem hogy mikor, szerintem is. De a mikor belátható néhány éven belül nem valósulhat meg. Ha létrejön a háború vége, fegyverszünet a oroszok és amerikaiak közt a valóságban Ukrajna feje fölött, attól kezdve Moszkva és Washington fog Ukrajnáról megállapodni. Tehát amit Kuleba mond, az megint egy PR beszéd volt, ráadásul abból sem jobb. De már a NATO tagságnál tartunk. Előfordulhat, hogyha véget ér az egész történet, akkor tudnak olyan megállapodást kötni Ukrajna feje fölött, hogy NATO tag legyen mondjuk Ukrajnának az a része, ami megmaradt Ukrajnának, és tulajdonképpen nyugati orientációjú lenne. Annak ellenére, hogy azért ez egy vörös vonal volt Oroszország számára az elejétől kezdve, mert hogy a határok akkor ugyanúgy megmaradnának, és ott lennének egymás mellett. Egy Kissinger halála előtt azt mondta, hogy nem lehet NATO tag, mert 400 kilométerre lenne a NATO Moszkvától. Kettő. Az elmúlt napokban azért a finnek bejelentették, hogy nem engedik, hogy területükön atomfegyver, amerikai atomfegyver legyen. Három. A svédek minden valószínűség szerint néhány napon belül bekerülnek a NATO-ba, ezzel egy újabb front fog létrejönni. Tudom, hogy nincs svéd-orosz közös határ. Négy. Hát ha lesz egy orosz-amerikai megállapodás, annak egyik pontja az lesz, hogy Ukrajna jövője. Ha az oroszok belemennek abba, hogy NATO tag legyen, akkor lehetséges. Én ma ezt nem tudom elképzelni. Öt. Nyilvánvaló az oroszok is bent vannak Ukrajnába, és egy orosz barát kormányt szeretnének létrehozni. Ez én bajom az, hogy 91 óta, amióta Ukrajna független, vagy nyugatbarát, vagy orosz barát kormányok voltak. Egyszer szeretnék látni egy ukrán barát kormány, de valószínűleg én látom rosszul a helyzetet. Nincs ukrán barát kormány, mert hogy nem is alakult ki az a fajta, mert bocsánat, talán most a háború kirobbanása óta az a fajta nemzethez való tartozás. Ez volt az oroszok számára talán az egyik meglepő dolog, hogy Ukrajnában tényleg talán most úgy tűnt, hogy kialakult, de valóban olyan nem volt a történelemben a 91-es Ukrajna létrejötte óta, hogy vagy ne nyugatbarát, vagy ne oroszbarát legyen. És itt talán pont az a baj, két szélsőség, és nincs az megint, ahol a szerencsétlen ukrán embereknek bárki érdemben az érdekeit képviselni. Hát nem erről szól az egész, hogy egy ütközőpont, és vagy kelethez, vagy nyugathoz tartozunk. Igen, csak ez egy szerencsétlen dolog, mert ha kelethez fog tartozni, akkor a nyugat ezt soha nem ismeri el, ha nyugathoz fog tartozni, az oroszok ezt soha nem ismerik el. Tehát valamilyen kompromisszum kellene, talán erre lehetőség lesz Trump győzelmes. De az nem a NATO tagság, az nem lett kompromisszum. Az nem lett NATO tagság. Az továbbra is vörös vonal Moszkva szerint. Persze. Az egy olyan semleges Ukrajna lehet, ahol bent vannak a oroszok, bent vannak a nyugatiak, Ukrajna olyan, amilyen a háború alatt tetszik vagy nem tetszik, Ukrajna rendkívül meggyengült gazdaságilag, pénzügyileg, katonailag rendkívül erős, de csak azért, mert ontják a fegyvert a világ különböző országai részére. Tehát itt csak egy kompromisszum lesz lehetséges. Ez a NATO tagság kérdése, ami pedig az Európai Uniós tagságot illeti, ott ugye ezzel kapcsolatban két éves évfordulón ellátogatott Kijevbe Ursula von der Leyen, az Európai Bizottság elnöke, és arról beszélt, hogy az Európai Unió készen áll, hogy fogadja Ukrajnát, tehát a házi feladatot el kell végezni a Ukrajnának, és ugye Volodymyr Zelenszkij Ukrajnának beszélt arról, hogy ők végzik folyamatosan ezt a házi feladatot. Hogyha ezt nézzük, az Európai Unió tagja mikor lehet Ukrajna? Volt egy vicc annak idején, hogy minden egyes lépés, mit tudom én, mit jelent a kommunizmus építésében, mennyire vagyunk, minden egyes lépés egy évvel közelebb visz, és mennyire vagyunk, még 5 kilométert kell megtenni. Mondjuk magyarul, Ukrajna ma az Európai Uniós tagságra alkalmatlan. Tessék megnézni a gazdatüntetéseket Európában, és egyetlen jel. Itt nem ukrán gabonáról van szó, itt ukrán földön megtermett amerikai, arab, egyéb gabonáról van szó. Következő, von der Leyen mellett hárman mentek még el, a Meloni olasz miniszterelnök, a belga miniszterelnök és Trudeau kanadai vezető miniszterelnök. Tehát azt látjuk, hogy hárman elmentek erre a idézőjelbe második évfordulós ünnepségekre. Von der Leyen szeretne az Európai Unió élén maradni. Miért? Mert a NATO élére nem tud bekerülni, mert a németek nem engedik. Ez is érdekes. A von der Leyen végigcsinált az elmúlt héten mindent, hogy a CDU, a Német Kereszténydemokrata Unió őt támogassa, és a néppártnak ő legyen a jelöltje. Ő. Csak itt van megint egy probléma, ezt úgy hívjuk, hogy Spitzenkandidát, csúcsjelölt.
Igen, de az elmúlt választásokon a Európai Unióban nem a csúcsjelölt jött be, hanem von der Leyen. Kijavasolta von der Leyent Macron, francia köztársasági elnök. Miért? Mert cserébe megkapta a legfontosabb gazdasági vezetői posztokat az Európai Unióba. Tehát látszik az, hogy itt minden német-francia együttműködésen alapszik ma. Az olaszok nem tudnak beleszólni, mert túl gyengék. Tehát amikor von der Leyen azt mondja, hogy várjuk Európai Unióba, az Európai Unió tagjainak a hozzájárulása kell ma, az Európai Unió jelentős része nem szavazná meg, mert alkalmatlan rá. Nagyon sok ok miatt. Egy, semmilyen jogszabályt nem tart be. Kettő, rendkívül korrupt. Három, teljes amerikai befolyás van. Tehát az Európai Unió előbb-utóbb szeretne egy kicsit önállóbb lenni az USA-tól. Ukrajna tagsága ennek az ellenkezője. Nem tudom, hogy Justin Trudeau kanadai miniszterelnök esetleg nem mea culpázni ment el most kijevi látogatása során, mint emlékezetes egy SS galíciai náci volt tisztet tüntettek ki, és ő csak később értesült arra, amikor tapsvihar rövezte a kanadai parlamentbe, hogy hát ezt lehet utólag belátni, hogy nem kellett volna. Az akkor a kanadai törvényhozás első emberének a székébe is került, aki meghívta ezt a tisztet. De visszakanyarodva erre a von der Leyen-es dologra, mindig elmondja a tanárolja, rendszeresen a német televíziót nézi. Volt egy érdekes cikk, minap olvastam, azt mondják, hogy sikerült elgáncsolnia azt a fajta NATO főtitkári törekvését von der Leyennek, amit állítólag pont az SPD-nek a most megtett kancellára tett. Ebben lát valamit, hogy Scholz kancellár benne volt abban, hogy ne indulhasson a NATO? Teljesen nyíltan bemondták, hogy igen, a Scholznak az volt a véleménye, hogy annyira orosz ellenes, hogy egy ilyen hölgy, egy ilyen politikus nem kerülhet a NATO élére, mert életveszély. Az Európai Unió élén sem a csúcs, de most ebben nem menjünk bele, de itt kevesebb kárt tud okozni az orosz kapcsolatokba. Plusz a németek számára az orosz gazdaság élethalál kérdése. A német gazdaság kezd leülni attól, autóipar, minden más, hogy sokkal drágában szerzik be a szükséges kőolajat, földgázt, mint amennyire oroszok adták, csak hát véletlenül az éjszaka elromlott, egy-kettő főrobbant, és a vizsgálat befejeződött, hogy nem tudnak semmit mondani. Tehát magyarul a Scholz kerekperec közölte az amerikai elnökkel, hogy Németország nem támogatja fond. No, de Rutte, ez ugyanilyen a volt holland miniszterelnök, akinek a neve most szóba jött, ő is abszolút orosz ellenes és ukrán párt, hogyha fogalmazhatok így, és a CDU pedig rövidebb pórázon fogja tartani majd von der Leyent, hogyha indul esetleg az Európai Bizottsági posztért újra. Ha megválasztják, attól kezdve nem lehet idézőjelbe rövidebb pórázon tartani, mert attól kezdve az önjárás beindul. A kérdés az, hogy megválasztják-e. A kérdés az, hogy az Európai Uniós választásokon milyen párcsaládok lesznek, és kikivel köt kompromisszumot, és mi lesz a német-francia megállapodás. Még egyszer, a olaszok is szeretnének beleszólni, nem nagyon tudnak. Nagyon érdekes a holland helyzet. Hát ha megnézem, jó páron bejelentkeztek a NATO főtitkári posztjára. Johannes, észt miniszterelnök. Hát a észt miniszterelnök örjöngött azon, ő biztos volt, hogy ő lesz, és mindenbe támogatta a NATO-t, és mindenbe orosz ellenes volt, és adott egy nyilatkozatot, hogy hogy lehet, hogy nem őt jelölik, hiszen nő, hiszen balti, hiszen NATO párti, hiszen támogatja a NATO-t. És akkor kiderült az, hogy azért csinálja a politikáját, mert NATO főtitkár szeretne lenni. Na most még nem tudjuk, hogy még hányan fognak bejelentkezni, és ki lesz ezek közül a befutó. És ha már a NATO-nál tartunk, akkor innen folytatjuk egyébként mindjárt, de már nem tanár úr, viszont tanár úrt meg visszverjük természetesen ide a stúdióba. Köszönöm szépen. Ugyanis ugye, ahogyan már korábban is említettem, volt múlt pénteken egy miniszterelnöki csúcstalálkozó Magyarország és Svédország között terítéken, tehát a következő etapban majd Svédország NATO csatlakozása érkezik hozzánk Stepper Péter, vezetőkutató a Külügyi Intézettől, ezzel megyünk tovább, maradjanak önök továbbra is. És ez itt továbbra is a napindító. Köszöntjük azon nézőinket, akik most kapcsolódnak be az adásomba. Itt vagyunk Árendes Péter külpolitikai szerkesztő kollégámmal, én Zavaros Eszter vagyok, és köszöntjük a stúdióban Stepper Péter, a Külügyi Intézet vezető kutatóját. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Pénteken volt egy nagyon fontos találkozó, Orbán Viktor miniszterelnök és Ulf Kristersson svéd miniszterelnök találkozott, megtört a jég, egy hosszú és nehéz időszaknak tettek pontot a végére. Elmondta a magyar miniszterelnök, hogy 1956-ban Svédország befogadta a magyar menekülteket, többek között ezért is volt fontos, hogy megerősítsék a két ország közötti bizalmi kapcsolatot. Beszéljünk erről a pénteki találkozóról. Mi volt a legeslegfontosabb pontja ennek a találkozónak, ugye 4 Gripent kap Magyarország? Én azt gondolom, hogy ugye maga a találkozó már egy hosszas folyamat szimbolikus lezárása volt. Én nem gondolnám, hogy ezen a ponton már legmagasabb szintű vezetők új elemeket tárgyaltak volna le, tehát ezek értelemszerűen korábban letárgyalt
diplomáciai eredményeknek a szentesítése volt. Tehát az, hogy önmagában ugye egy korábbi elutasítás után most végül igen mondott a svéd kormányfő a meghívásra, az egy nagy jelentőségű dolog értelemszerűen. Ugye az utolsó időszakban még, főleg miután ugye Törökország úgy döntött, hogy mégiscsak ratifikálja itt az F-16 modernizáció bejelentése után a svéd NATO csatlakozást. Sokan azt várták, hogy Magyarország tulajdonképpen egy kényszerpályára kerül, és bizonyos értelemben a magyar külpolitika itt a török külpolitikai meg stratégiai irányokhoz volt kötve, és hát szükségképpen minden további koncesszió megszerzése vagy egyéb tárgyalás lefolytatása nélkül automatikusan majd feloldja ugye a korábbi ellenkezést jelentő helyzetet, azáltal, hogy nyomást gyakorol, hogy a Fidesz frakció képviselőire, hogy szavazzák meg a ratifikációt. Azért fogalmazom ilyen körülményesen, mert értelemszerűen Magyarország nem vétózta a NATO csatlakozási folyamatot, hiszen a kezdetektől fogva, hogy a májusi 22-es bejelentés óta támogatta a magyar kormány, hogy Svédország és Finnország csatlakozzon, viszont hogy az országgyűlés képviselőinek különböző aggályai voltak, amit egy ilyen találkozó eloszlathat. Fontos azért azt még hozzátenni, hogy Magyarország talán joggal volt egyfajta, ha nem is pont ellenszenve, de nem tetszése mondjuk a svéd politikával kapcsolatban, és azon svéd kijelentésekkel kapcsolatosan, amelyeket számos svéd politikus megtett Magyarországgal és magyarországi politikusokkal szemben, és azt gondolom, hogy ahogy én is fogalmazott, nem a vétóról volt szó, hanem mi később fogjuk ratifikálni, ennyi történt igazából, de talán meg kellett mutatni Magyarországnak az, hogy azért akárki, akárhogy igenis egy másik tagországgal, uniósal és NATO tagországgal nem beszélhet így. Én azt gondolom, hogy ugye Magyarországnak a hozzáállása az egész problémához, tehát a magyar vezetésnek a hozzáállása a problémához, az alapvetően szinkronban volt azzal az irányjal, amit a külpolitikáról általánosságban a kormányzat képvisel, és a kormányzat alatt itt főleg egyrészt a miniszterelnök urat értem, aki ugye több különböző megnyilatkozásában is elmagyarázta, hogy mit miért csinál ugye a magyar külpolitika. A diplomaták meg azt gondolom, hogy nekik azért alapvetően mindig az volt a feladatuk, hogyha érveket kell találni és jogszerű, hiteles magyarázatot találni egy lépésre, akkor ők ezt minden a helyzetben meg fogják tenni. Egyébként ugyanez igaz a svéd és minden más NATO meg uniós partnerünkre. Ebben a konkrét kérdésben itt az volt az alapvető probléma, hogy valóban volt a magyar országgyűlési képviselők egy részében egy kételj, és ez természetesen egy fölülről érkező nyomás gyakorlás eloszlathatta volna, csak hát felmerül a kérdés, hogy ha egyébként vannak valóban megoldandó külpolitikai ügyek, akkor ez a nyomás gyakorlás miért történt volna meg hamarabb? Tehát itt nem arról van szó, hogy ne értettük volna teljesen világosan, hogy a Fidesz frakció egyébként képes egy irányba szavazni, hogyha a frakció fegyelem ezt megköveteli, de ez egy megint másik kérdés, hogy tulajdonképpen egy olyan partner felé miért tegyünk egy hatalmas gesztust, hiszen a partneritől ugye a szövetségesi szintre lépés az egy nagyon jelentős különbség, hogyha adott esetben ez a korábban partner, ma már szövetséges állam, vagy holnaptól már szövetséges állam, ha tetszik, bizonyos értelemben elutasítja ugye a közeledési gesztusokat. Miért fontos egyébként a NATO északi bővítése és kiemelten egyébként Svédország csatlakozása? Én azt gondolom, hogy egyrészt ez fontos ugye a NATO mint szervezet számára, tehát hogyha eltekintünk attól, az egyébként nagyon fontos ténytől, hogy a NATO az ugye tagállamok összessége, tehát ezek szuverén nemzetállamok, ugye saját önálló politikával és gondolkodással, hanem egy picit úgy tekintünk a NATO-ra, mint egy katonai szövetség, önálló képességarzenállal, önálló feladat kiosztással, és hát egy külső ellenséggel, amit tulajdonképpen most már a NATO a madridi csúcsóta nevesített is, tehát eddig ugye mindig egy ilyen kettős megközelítés volt Oroszországgal szemben, ugye mindig úgy fogalmaztak a NATO vezetők, hogy Oroszország egy potenciális partnerország, és ellenben egy kihívó is, ami különböző területeken jelenhet meg, mint katonai, mint politikai értelemben. Mára a NATO egyértelműen eltolódott abba az irányba, hogy nevesíti Oroszországot, mint az egyik legnagyobb katonai fenyegetés, és látva az ukrán háborúnak a mindennapi valóságát, azért ez egyáltalán nem meglepő. Én azt gondolom, hogy a NATO, mint szervezet az északi tagok felvételével olyan értelemben mindenképpen erősödött, hogy nem maradtak ilyen lyukak, úgymond a NATO északi határában, tehát a Baltikum térségét megvédeni, ugye Lengyelországot megvédeni, egy bármilyen fenyegetéstől, katonai fenyegetéstől, az ezáltal bizonyos értelemben egyszerűbb lesz. A két ország részéről megint nem kell magyarázni, hogy miért szerencsés, hogyha az amerikai nukleáris arzenál, mint védőernyő rá terül az ő területükre is. Cserébe viszont ugye az évszázados, vagy ugye bizonyos esetben több évtizedes semlegességi politikába származó előnyöket adták fel a felek.
Érdekesség ezzel kapcsolatban NATO is próbálom szétválasztani. NATO érdek volt az, hogy bővüljön Svédországgal, vagy inkább az Egyesült Államok érdeke volt, hogy Svédországgal bővüljön a NATO, és akkor hozzáteszem már azt a részt is, hogy valóban a semlegességet ezzel föladja ilyen formán Svédország, ugyanakkor van ebből haszna is, amit itt a stúdióban még az adás előtt beszéltünk, hogyha ezekről beszélne, legyen szíves mert, hogy amerikai érdek volt inkább elsődlegesen Svédország csatlakozása, és milyen haszna származhat Stockholmnak ebből. Én azt gondolom, hogy ebben az esetben ez egy komplexebb kérdés, mint ahogy az elsőre tűnik. Tehát az amerikaiak, én azt gondolom, hogy nem feltétlen csak nyertek gazdasági értelemben azon, hogy Svédország és Finnország csatlakozott a NATO-hoz, hiszen ugye bejött egy másik nagyon potens hadipari kapacitásokkal, és hát ugye Saab meg egyéb nagy svéd cégek képében, ugye potenciális konkurenciával, ugye az exportpiacon Svédország. Tehát bizonyos értem, az amerikaiak még önmérsékletet is tanúsítottak, amikor azt mondták, hogy ők támogatják ugye a svéd NATO csatlakozást. Viszont azután, hogy eldőlt ez a kérdés az amerikai Egyesült Államok vezetésében, hogy ők vállalják ezt a fajta potenciális jövőbeni többletköltséget cserébe, vélt vagy valós javakért, onnantól viszont valóban, hát ugye kiálltak az amerikai érdek mellett, vagy az általuk definiált politika mellett, és bizony nyomást gyakoroltak, ugye nem csak Törökországra, ugye nyilvánvalóan itt a F-16 modernizáció ügyében, de hát Magyarországra is, hogy ez a tulajdonképpen precedens nélküli előre nem jelentett kétpárti szenátori látogatás, ami történt itt Budapesten, ugye ez is mutatja, hogy ők nagyon komolyan gondolják, hogyha valami mellett elkötelezik magukat, akkor azt a szövetségesek hajtsák is végre. Beszéljünk erről a 4 Gripenről, amit ugye most Magyarország számára biztosít Svédország. Ez miért fontos, ez a megállapodás? Én azt gondolom, hogy ugye kezdjük ott, hogy eleve Magyarországnak van, ugye, ha jól tudom, 14 röpképes Gripenje, ugye ezeknek a C-variánsát, tehát abból jelentették be most, hogy 4 további gép érkezik, illetve bejelentettek még egy dolgot, ami legalább ennyire fontos, hogy ezek a sugárhajtású kiképzőgépek, ami kapcsán azért bizonyos hiányok idővel előre haladva ugye felmerülhettek volna a magyar haderőben, ezt a kérdést sikerült megoldani. Ez nagyon fontos dolog, hát ezen fog ugye a következő pilóta generáció megtanulni majd ilyen gépeket kezelni. Most a Gripen beszerzés kapcsán ugye egyfelől azt látjuk, hogy a 4 gép az ugye nem tesz ki egy további századot, ami ugye egy nagyobb volumen lett volna, viszont megteremtheti annak az esélyét, hogy a jövőben ugye további Gripeneket, és akkor itt a nagy kérdés, hogy milyen igét használjunk, ugye leasingeljen, vagy vásároljon az ország. Ugye itt a svédek nyilván annak örülnek, hogyha vásárolunk, hiszen egy összegben megkapják ugye a vételárat, cserébe ugye felelősség a vásárló országot terheli onnantól. Értelemszerűen a vásárlók meg szeretnek leasingelni, ilyenkor ugye jár a támogatás, logisztika, minden egyéb olyan hozzáadott csatlakozó, egyébként rendkívül költséges szolgáltatás, amiért ugyan fizetünk, de a leasing szerződés keretében őket is terheli a felelősség. Tehát most mondok egy példát, a régi szovjet típusú vadászgépek számos korábbi szocialista országban ugye kint rozsdásodtak el ugye szabad téren. Ugye a Gripenek esetében sikerült a svédekkel megállapodni, hogy ilyen mobil sátrakkal gondoskodjanak arról, hogy télen mondjuk a csapadék, meg havazás, meg egyebek ugye ne károsítsák a gépeket. Ez mind ugye rendkívül költséges dolog, plusz igényel egy speciális technológiát, amit ugye a svédek rendelkezésre bocsátottak eddig, és a mostani megállapodás azért fontos, mert ez biztosítja, hogy a jövőben sem fog ez megváltozni. Nagyon szűk fél percünk van, tisztelettel kérem Péter, ehhez miért nem válaszoljon, van egy politikai kommunikáció is azért a Fidesz részéről, ami nagyon fontos pont most a két ország kapcsolatában, ez hogyan értékeli ön? Én azt gondolom, hogy a kölcsönös tiszteletet hangsúlyozó szólamok ebben az esetben tulajdonképpen tényleg képet öltöttek, de bizonyos értelemben sikerült eloszlatni, hogy a svédekben is azt a képet, hogy mi az ellenségeik lennénk, hát mi a barátaik, sőt most már szövetségeseik vagyunk. Cserébe én bízom benne, hogy Magyarországon is a Svédországról kialakult kép javulni fog. Stepper Péternek nagyon szépen köszönjük, hogy itt volt velünk. Köszönöm a meghívást. És most kapcsoljuk Dunda Györgyöt Kárpátaljáról. Szervusz Gyuri, jó reggelt kívánok! Február 24-én immáron 2 éve annak, hogy kirobbant ez az orosz-ukrán konfliktus. Oroszország elindította különleges katonai hadműveletét Ukrajna ellen. Mesélj nekem arról, hogy hogy tudtad meg, hogy ez elindult, hogy kirobbant ez a bizonyos háború, nevezhetjük természetesen háborúnak, és mit éreztél pontosan 2 évvel ezelőtt? Jó reggelt kívánok mindenkinek!
Hát igen, ugyan már 2 év eltelt, de olyan, mintha tegnap történt volna, annyira frissnek hatnak ezek az emlékek. Mindenkinek megvan a saját sztoria, hogy ki hogyan érte meg a háború első perceit, első óráit. Az enyém az, hogy egy kollégám a hajnali órákban telefonon fölhívott, még javában aludtam, és csak annyit mondott a telefonba, hogy megkezdődött, és az ember a másodperc tört része alatt összerakta, hogy mi kezdődhetett meg, és miről van szó. És hát onnan gyakorlatilag az első órák, sőt az első napok egy ilyen pánikszerű reakciót hoztak, és kétféle módon reagált az ember. Az egyik, hogy vették magukat, családtagjaikat, dolgaikat, és nekiindultak a határnak, a másik kategória pedig nekiindult a töltőállomásoknak, hogy gépkocsijába üzemanyagot tartalékoljon, a boltokba, hogy a legalapvetőbb élelmiszerekből tartalékoljon patikába, készpénzt a bankautomatában fel tudjon venni, én ebbe a kategóriába tartoztam, de egész nap figyeltem, hogy rokonaim, barátaim, kollégáim ki mit reagál, megy vagy marad, hiszen az első napok dilemmája mindenkinél az volt, hogy menni vagy maradni. Akik elmentek abban a tudatban, abban a reményben mentek el, hogy néhány napon, néhány héten belül vissza tudnak jönni, akik maradtunk, azok pedig abban a reményben maradtunk, hogy néhány hét, néhány rosszabb esetben néhány hónap múlva elmúlik ez a fenyegető rossz érzés, és minden visszaáll a hétköznapokba. Hát tudjuk, hogy sajnos ebből nem néhány hét, de még csak nem is néhány hónap lett, hanem 2 évnél járunk, és talán ami a legrosszabb, hogy továbbra is egy olyan létbizonytalanság vesz körül bennünket, hogy nem tudjuk, hogy hova fog ez a háború elvezetni, hogyan fejeződhet be, és legfőképpen mikor fejeződhet be. Viszont amit fontos így összességében elmondani, az talán Kárpátaljánál maradva azzal a helyi magyarságnak a viselkedése és kitartása. Sokan túl dramatizálják picit az elvándorlást érzésem szerint. Annyira nem kritikus az elvándorlás. Tény, hogy nagyon sokan mentek el, de az is tény, hogy akik kint vannak, még mindig 2 év után is sokan úgy gondolkodnak és azt tervezik, hogy a későbbiekben azért mindenféleképp szeretnének hazajönni, de ezzel együtt drasztikusan nem csökkent a kárpátaljai magyar iskolások száma, a magyar óvodások száma, a kárpátaljai oktatási hálózat, a kisebbségi intézményrendszer, beleértve akár a médiát, akár a kulturális szervezeteket, az egyházakat, vasárnaponként a kárpátaljai magyar településeken továbbra is megtelnek a templomok, és az emberek hisznek abban, hogy jobbra fordulhat az életük. Ennek a generációnak ez jutott, apáinknak, nagyapáinknak a szovjet világban, a második világháborúban, a Málenki robot, ugye a gulág táborokban szintén megvolt a saját keresztjük, amit el kellett hurcolni, ennek a generációnak ez, de bizonyossággal hisznek az itt maradottak abban, hogy minden rossz után okvetlenül következnie kell jónak. Egyébként is a kárpátai magyarságot mindig is jellemezte, és ez a túlélést segíti ösztönösen, a megmaradásba, gyökerekbe vetett hit, és egyszerűen nem tud olyan nehézség, olyan rossz történni, hogy az itt élő magyarság, vagy akár a ruszinság, ukránság is feladná ezt az élni akarást, és talán ez segíthet minden ilyen nehéz konfliktuson, mint most ez a háború is, a tovább lépés a későbbiekben, de az tény, hogy egy újratervezés, egy új stratégia gyártásra a kárpátai magyarság megmaradása tekintetében a politikusok, a közéleti szereplők részéről mindenféleképp szükség lesz. Hogy még mindig talán picit hazai vizeken, Kárpátaljánál maradjak, és picit a 2 évet összefoglaljam. Az első hetekben, hónapokban az iszonyatos menekült hullám tarolt itt le mindent, valami döbbenetes számban jöttek ide emberek, mint egy 500 000-ra volt tehető azok száma, akik a háború első hónapjaiban itt voltak, ami nagyon sok, hiszem, békeidőben Kárpátalja 1 200 000 lakosú volt, és ez hirtelen 500 000-val, vagy talán még többel is növekedett. És az a helyzet, hogy 2 év után is a menekültek mintegy fele becslések szerint 250-300 000 ember itt maradhatott, és nagy az esély annak, hogy ők itt fognak maradni, hát 2 fő ok miatt. Az egyik, hogy sokaknak nem is igazán maradt hova visszamenniük, hiszen Dél-Kelet-Ukrajna nagy része romokban van, és ott mindennaposak a valós
háborús veszélyek. Kárpátalján ugye azon túl, hogy nyomasztó érzés a légiriadó naponta megszólaló szirénáinak a hangja, de ezzel együtt teljesen biztonságos és nyugalomban itt. Illetve az európai határok közelsége is sokak számára vonzó, illetve Kárpátalja, mint biztonságos hely, mint sok nemzetiség együtt él egymás mellett toleránsan. Ez mind-mind olyan tényező, ami arra sarkalja az embereket, hogy maradjanak, és ezt támasztja alá az a tény, hogy Kárpátalján a háború ellenére egy építkezési boom van, gazdasági értelemben ide hatalmas tőkék és pénzek áramoltak be a harkivi odesszai régiókból, tehetős üzletemberek helyezték át ide a kapacitásaikat, a vállalkozásaikat, a gyártósoraikat, szolgáltató ipart, több tízezer munkahelyet is létrehozva, úgyhogy a menekülteknek van is hol dolgozniuk, és például Ungváron, illetve a nagyobb városokban gombamód szaporodnak a tömbházak, a lakóparkok, iszonyatos igény van új lakásokra, ennek nyomán a háború ellenére, kicsit paradox módon hangzik, de 40-50%-kal emelkedtek az ingatlanárak Kárpátalján, és versenyeznek az odesszai, kijevi, lembergi árakkal a top városok ingatlanáraival. Ez is a vidék gazdasági fejlődéséről és lehetőségeinek a bővítéséről árulkodik. Ilyen szempontból idézőjelbe értve Kárpátalja még nyertese és a kialakult helyzetnek. Ugyanakkor természetesen továbbra is a napjainkat a veszteségek is végigkövetik, hiszen azok az áldozatok, amelyek nap mint nap továbbra is katonatemetések vannak Kárpátalján, és jól tudjuk, hogy magyar áldozataink is vannak, legalább 40 magyar származású áldozatról beszélünk. Kárpátalja vonatkozásában biztosan meghaladta már az ezret a halottak száma, hiszen csak Ungváron legalább 150 katonasír van, és szinte már nincs senkinek, vagyis pontosabban mindenkinek van már olyan ismerőse, rokona, kollégája, hozzátartozója, aki jelenleg is a fronton van, vagy megjárta a szörnyű háborút, és rosszabb esetben bizony már ismerősök is nyugszanak ezekben a temetőkertekben. Talán ez az az egyetlen dolog, amit nem lehet megszokni, sok mindennel együtt lehet élni, a nehézségekkel, az áremelkedésekkel, hiszen mindennek az ára a duplája lehet, miközben a bérek befagytak, a jövedelmek nagyon alacsonyak, csodaszámba megy majd, hogy nem a megélhetés minimál bérből és minimál nyugdíjból sokak számára. Ezeket meg lehet szokni, ezekhez lehet idomulni a nehéz körülményekhez, de a mindennapossá váló katonatemetéseket az ember lelke szíve egyszerűen képtelen feldolgozni és sajog. És hát a második évhez érve azért mindenki néz híradót, hallgat rádiót, újságokat olvat és elemez, és az azt látjuk, ha picit elemzünk az átlagpolgár szemével is nézve, hogy az első évben egyértelmű ukrán katonai sikerek voltak, hiszen Oroszország visszaszorult, Oroszország nem tudta igába hajtani Ukrajnát, viszont a második évben azt látjuk, hogy nem igazán reálisak azok az ukrajnai politikai célok, hogy a Krímet is beleértve Ukrajna visszafoglalja a területeit, tehát ilyen döntetlenszerű a dolog, és mindenki azt találgatja, mit hozhat a háború harmadik éve, hát reméljük, hogy békét. Gyuri, reméljük, hogy békét. Nagyon szépen köszönjük neked ezt az összefoglalót. Péter, neked pedig köszönjük szépen, hogy ezúttal is itt voltál. Igazán nincs mit, én köszönöm.